Valé sok szeretettel küldik a barázda billengetők, a nótás speciálisan a Lókupecnek Komjátiba a 30. születésnapjára. Fogad sok szeretettel, drága Vendel barátunk, a jóisten éltessen még 100 évig, mert ha mi jár, az jár. Sokan vannak álmenők, kik adják a bagányt, kifizettem sebből én a viszkit, a pálinkát. A 30. Megtanított ez az élet engem játszani, nem könnyű királynak lenni, trónon maradni.